ESPD 2006. Program rajzelemzéshez. A program rajzok pszichológiai elemzését végzi. Rajzelemzési ismeretek nélkül is használható, mert a szakértőhöz hasonlóan gondolkodik és tanácsot ad az elemzéshez. Eredményként a rajzoló pszichológiai elemzését kapjuk. A program használata egyszerű, mert lépésről lépésre végigvezet a rajzok elemzésén. Példaként bemutatjuk, hogyan elemez a program egy embert ábrázoló rajzot. A rajzot egy 46 éves depressziós férfi készítette. Az elemzés 3 lépésből áll. Az első lépés az alapadatok megadása, a második a rajz jelölése, végül a harmadik a kiértékelés. Az első lépésben megadjuk a rajzoló alapvető háttéradatait. Nevét vagy kódszámát, nemét, férfi vagy nő, életkorát, hozzávetőleges mentális állapotát és kézügyességét vagy képzőművészeti jártasságát. Az utóbbi azért fontos, mert a program kiszűri a rajzoló kézügyességének hatását a rajz értelmezéséhez. És most nézzük az előbbi depressziós beteg alapadatainak megadását. Elsőként begépeljük a vizsgált személyt azonosító kódot. Megnyomjuk a tovább gombot a folytatáshoz és bejelöljük, hogy férfi. Beírjuk életkorát, 46 éves. Megjelöljük hozzávetőleges mentális állapotát, és mivel átlagos kézügyességű személyről van szó, aki nem tanult külön rajzolni, bejelöljük a rajzi képzettség hiányát. Az elemzés második lépése a jelölés. A programban megjelöljük az előtörténet és a rajzok legfontosabb jellemzőit. Folytassuk a példában szereplő depressziós beteg rajzának elemzését. A program egy listával segíti a jelölést. Az anamnézisben találjuk meg az előtörténet fontos jellemzőit. Az egyes címekre kattintva további részletek nyílnak ki. Az alapadatokon kívül sok más lehetőség is feltárul. A példában csak néhány jellemzőt mutatunk be. Ha végigmentünk az összes lehetőségen, bezárjuk az anamnézist és a következő témával foglalkozunk. Az aktuál genezis a rajzolási folyamatot jellemzi, beleértve a rajzoló szóbeli megjegyzéseit, gesztusait és mimikáját, viselkedését, a rajz elkészítési idejét és még sok más szempontot. A következő téma a globális jellemzők, amelyek a rajzra mint egészre érvényesek, az érzelmi jellemzők, a kifejezés spontaneitása, az integráció mértéke és más rajzi tulajdonságok. A példában szereplő beteg rajzának elemzését a formai szerkezeti jellemzőkkel folytatjuk. A rajzot megszakított habozó vonalvezetés jellemzi. Rákattintva erre a rajzi jegyre bekerül a jobb oldalon látható kékkel jelölt listába. Bezárjuk a formai szerkezeti jellemzők listáját és megnyitjuk a tartalmi jellemzőket. Kikeressük az emberalakot, majd a kar és a kéz tulajdonságai között rákattintunk a nagyon rövid, vékony vagy szalagszerű karokra. Ez is bekerül a jobboldali kékkel jelölt listába. Végül az ujjak ábrázolásának sajátosságai között megkeressük a kevesebb mint 5 ujjat, és ezt is hozzáadjuk a jobboldali listához. A megjelölt rajzi jegyeket a jobboldali listában gyűjtöttük össze. A program megjegyzi őket és belőlük indul ki az elemzés során. A jelöléshez a program segítséget ad meghatározásokkal és rajzi példákkal. Minden egyes rajzi jellemzőt több példarajz is illusztrál. Az ábrán például a kevesebb mint 5 ujjhoz tartozó illusztrációk láthatók. A rajzelemzés harmadik lépése a kiértékelés. Ezt a program szakértői ismeretei felhasználásával teljesen automatikusan végzi. Térjünk vissza a depressziós beteg példájához. Amikor kikerestük a legfontosabb rajzi jellemzőket, bezárjuk a listát, és megnyomjuk a folytatás gombot. Ezzel elindul az elemzés. Az ábrán az adatok kiértékelési folyamatát látjuk. A program mesterséges intelligenciát alkalmaz az összefüggések felismeréséhez. A szakértőhöz hasonlóan gondolkodik, memóriájában szakirodalmi ismereteket és következtetési lehetőségeket tárol, majd ezeket gondolatokká formálja. Megkeresi a rajzi jellemzők lehetséges jelentéseit, majd mérlegeli valószínűségüket az összefüggések fényében. Az eredmény a pszichológiai értelmezés, amely a grafikonon látható. A program minden következtetéshez megmondja annak valószínűségét is. Egyedi jellemzőkben mintázatokat keres speciális algoritmusokkal. Amikor felismer egy mintázatot, ezt kapcsolatba hozza más mintázatokkal és az összes többi adattal. Megvizsgálja, hogy ezek alátámasztják vagy cáfolják-e a diagnosztikus következtetéseket. Az összefüggéseket heurisztikák dolgozzák fel, amelyeket újabb metaheurisztikák egészítenek ki további pszichológiai ismeretekkel.
A program összesen 2055 pszichológiai értelmezést, 3945 algoritmust és 10.000 heurisztikát tartalmaz, amelyek felhasználásával minden vizsgált személyt egyedileg jellemez. A személyiségelemzés eredmény alapján további 90 heurisztikus skálát is kiszámít. A rajzolók pszichológiai elemzéséről szöveges szakvéleményt ír a program. A szakvéleményben minden egyes következtetést megindokol és elmagyarázza a teljes elemzési folyamatot is. A példában elemzett depressziós beteg rajzának értelmezését a program így foglalta össze. A projektív rajzvizsgálat alapján szorongás, gyerekes vagy infantilis vonások, depressziós állapot vagy veszélyeztetettség, generalizált elégedetlenség, illetve tehetetlenségi szindróma valószínűsíthető. A bemutatott példában a program véleménye és a pszichiátriai szakvélemény megegyezik. Fontos kiemelni, hogy a program nem helyettesíti a szakembert. Célja a konzulens szerepének betöltése. A program pszichológiai jellemzést készít, amelynek során valószínűségeket számol, az eredményeket összefoglalja táblázatban, szöveges szakvéleményt ír és minden következtetést megindokol. A kiértékeléshez szükséges idő a program megismerése után átlagosan 3-4 perc. Ki használhatja a programot? A rajzok megértéséhez és tanuláshoz bárki, de pszichológiai véleményhez csak szakember. A programról részletes információ található az interneten, a www.rajzelemzés.hu oldalon.